tized másodperccel Konkoly mögött. Továbbra is ott van az első háromban Konkoly, de most már jönnek a középső pályákon a többiek. Továbbra is Smith vezet a hármason, és közben elkezdett Xu is zárkózni, de ott van még mindig Konkoly Zsófia. A közeli képen a spanyol Saray Gascont láthatjuk, aki most már talán meg is erőzte a többieket, és Smith előtt egy kicsivel, de Xu is hatalmasat hajrázik, de hatalmasat hajrázik Konkoly Zsófia is. Az utolsó 5 méteren még mindig versenyben az éremért, de talán a negyedik hely lehet meg, ha csak egy no beérkezés, esetleg megvan a bronzérem! Az igen, Zsófi! Zsófi, nagyon örülünk, és nemrég szálltál ki a vízből. Felfogtad már, hogy paralimpiai bronzérmes vagy? Nem, én nem fogtam fel, de nagyon örülök neki, és nem gondoltam volna, hogy sikerül. Hogy sikerült ezt? Tehát milyen úszás volt ez? Nem tudom, de nagyon fájt a vége. Nagyon fájt a vége, de mondjuk meséld el nekem beugrástól a végéig, hogy érezted? Hát beugrásnál még jónak éreztem még az első 50-nél is, de úgy éreztem, hogy már előttem vannak sokan. De aztán végül kiderült, hogy nem.